Kisebbségi osztály, vigyázz! Létszámjelentést kérek, hányan vagytok? Azt mondják, többen, mint kellene. Pedig Áron az erdélyi menekült még nincs is köztünk. Mi hiányzik még? 2000 pacapörkölt krumplival. Üljetek le! Kasi, tegnap kint voltam nálatok családlátogatáson. Tanár úr, én már nem Gazi vagyok, hanem Jakobs. Ugyan már, fiam, olyan név nincs. Igen, mert tegnap mondták a reklámban Jakobs aroma. Láttam a kisugodat is, aki most született. Hát tudod, fiam, 9 purdi, azért az nem semmi, de a jószágokra is vigyáznotok kéne. Az udvarotokon majdnem elgázoltam egy kacsát. Nem kacsa volt, az tanár úr gólya, csak nálunk térdi kopik a lábam. Na fene, a szüleid ennyire szeretik a gyerekeket? Nem a gyerekeket szeretik, hanem a technikáját. Moricka, ne szemtelenkedj! Ha valaki, te aztán igazán tudhatál, milyen csúnya dolog az előítélet. Nekem mondja a tanár úr, akinek 2 komoly bajom is van. Micsoda? Az egyik, hogy a kislány, akinek udvarolok, zsidó. Hát te is az vagy! Ez a másik bajom. Nagyon örülök, hogy így fogod fel ezt a dolgot, de akkor se viccelődjél mások származásával, mert ezzel csak az előítéleteket szítod, úgyhogy Móriczka, te ne cigányod. Ne cigányod! Gazi, te viszont ne zsidó. Tanár úr, eszembe sem, így száradjon le fülönfarkam, hogy ilyeneket eszembe jut már. Tanár úr, pont most, ugye? Amikor, mint tudjuk, akadémikus lettem. Mit hazudozol itt össze-vissza még, hogy akadémikus? Igen. Se olvasni, se írni nem tudsz. Hát nem is levelező, hanem rendes. Elnézést, a késését, tanító bácsi! De az utcán a szél kifújt egy bácsi keziből 1000 forintot, azt az összes ember meg azt kereste. Muszáj voltam megvárni, amíg mindenki elmegy. És miért kellett megvárnod, Áron? Rajta álltam az 1000 forint. Ülj te is, Áron! Végre együtt a kisebbségi osztály elkezdhetjük a tanulást. Helyezkedjetek el! Sajnos nem tudok elhelyezkedni, nincs állás sehol. Hagyjál már békén, ne bántsd a hasamat, mert fáj. Azért fáj, mert üres. Hát tényleg nem ettem ma még semmit se. Gyerekek, ne fecsegjetek, nekem meg a fejem fáj! Azért fáj, mert üres. Mi? Na kérem, kijavítottam a dolgozatokat. Áron, fiam, te miért szipogsz? Azért, tanító bácsi, mert az igazgató bácsi elesett a folyosón, és nagyon megütötte magát. Hát azért még nem kell sírva fakadnod. Hála Istennek nem történt semmi komoly baja. Az igaz, de az osztályból mindenki látta, amikor elesett, csak én nem. Gazi! Itt vagyok, tanár úr. Viszont rólad mit hallottam? Itt nem vagyok. Apád tényleg mind a 9 gyerekét beíratta ejtő-ernyős tanfolyamra? Hát miért? Azért, mert polgármester úr azt mondta, mi csak akkor kapunk új lakást, ha cigány gyerekek potyognak. Áronról viszont nagyon rosszakat hallottam. Tegnap állítólag hasba lőtted Móriczkát egy nyílvesszővel. Játszott! Ja, nyilast játszottunk. Nyilas? A mai magyar képző iskolában nyilas már nem szabad játszani. Belvilmosost játszottunk, Móriczka föltette a fejre az almát, én megcéloztam az almát, azt muszáj voltam őtet hasba lőni. De miért? Megette az almát. Több komolyságot várnék tőletek. Ha mindig hülyéskedtek, soha nem lesznek igazi mély magyarok. Áron, fiam, te veled már az előző iskoládban is komoly problémák voltak. Hova is jártál te? Ja, román képzőbe Csíkszeredán. Na és mondott is vannak ilyen kisebbségi problémák? Hát talán csak a katonaság, az, hogy a parancsnok Teodorú fogod a seprűt, az fölseprőd az udvart. Értetted? Nikolaj, fogod a gerebjét, fölgerebjézed a füvet. Értetted? Áron, fogod a rongyot, fölmosod a latrinát. Sejtettem. Szóval kijavítottam a dolgozatokat, Gazi, téged egyszerűen nem értelek. Miért, édesfiam. tanár úr? Miért? Miért? A tejről kellett írni. A tejről. Mindenki össze tudott hozni legalább 5 oldalt, egyedül te írtál 2 sor. Hát miért voltál ilyen rövid? Hát én csak a sűrített tájról írtam. A másik feladat pedig ugye az volt, hogy írjunk egy megható fogalmazást, azzal a gyönyörű példamondattal, hogy anya, csak egy van. Móriczka, fiam, mondd csak el, te mit írtál? Az anyukám kiküldött a spájzba, hogy hozzam be 2 májkrémet, mert én azt mondtam, anya, csak egy van. De Móriczka, hogyha ilyen okos vagy, akkor egy kicsit talán számtanozzunk. Figyelj, jól mondok egy példát.
Anyukád, apukád, a nővéred és te együtt ültök egy asztalnál. Anyukád kiveszi a hűtőszekrényből a tortát. Hány egyforma szeletre fogja vágni, hogy mindannyiótoknak jusson? 4-re. Nagyon helyes. Na és mit csinál édesanyád, ha váratlanul beállít a nagynénikéd meg a nagybácsikád? A tortát visszateszi a hűtőbe. Hát ez az, Móriczka, az ilyen hülye viccek miatt fogják rátok, hogy anyagiasak vagytok. Pedig ez nem igaz, tanár úr. Az én nagybátyám például 10 milliót hagy az árvaházra, és 20 milliót meg a hitközségre. Hát ezt meg minek csinálja, amikor mindenki tudja róla, hogy egy vasa sincs? Az lehet, de megmutatja, van szíve. Áron, fiam, ha a 9 kifli 180 forintba kerül, akkor mennyibe kerül egy darab kifli? 20 forint. Nagyon helyes, hogy számoltad ki? Még a szünetbe vettem egy. Gasi! Itt vagyok, tanár. Gasi, fiam! Itt vagyok. Tudnál nekem mondani egy madarat? Pardon, miért akarod? Na, tessék. Mondok egyet. A galambka. Jó, most mondj egy másikat, Gasi. Magolyka. Gasi, nagyon jókat mondasz, édesfiam, csak ne becézd őket, ne mondd, hogy ka. Na most mondj egyet. Szar. Elmondta. Azt mondta, kar ne legyen, maradjál. Én mondtam. Nem volt ka. Móriczka, ne röhigcséjetek. Móriczka. Inkább azt mondd meg nekem, ha van 6 kiló almám, és kilója 50 forintba kerül, mennyit fogsz fizetni az egészért? 150 forintot. Buta vagy, édesfiam, ez egy egyes. Gasi! Te se adj érte többet. Gasi, fiam! Itt vagyok, tanár úr, itt vagyok. Ha te neked van 6 almám, Bocsánat, nekem van 6 almám. Igen, neked van 6 almám. 6 almám van, igen. és én abból elkérek 3 A darabot, tanár úr az enyémből. mennyi marad neked? Nekem akkor marad 6 alma. Meg fogok tőletek bolondulni. Áron, édesfiam, ha édesanyádnak van 6 almája, és 7 felé kell osztania, mit csinál? Kompótot. Komolyan mondom, 3 fél hülye van az osztályban. Szerintem meg 4. Móriczka, takarodj ki! Így a tanár úrnak lesz igaza? Ülj vissza, és inkább jobban figyeljetek. Gyerekek, ma a mesékről fogunk beszélni. Mese? Ki tudná nekem megmondani, hogy melyik az az írásmű, amit csak úgy kigondol az ember, de nincs semmi valós alapja? Én tudom, tanár úr. Tessék, Móriczka. Adóbevallás. Gyerekek, ki tudná nekem megmondani, milyen rendszer van ma Magyarországon? Kasztrendszer. Miféle kasztrendszer? Sik kasztrendszer. Jó, hát nem mondom, nálunk is vannak még problémák, de arra például melyikötök tudna válaszolni, hogy a parlamentben néhány szélsőséges politikus miért mutogat rá a kisebbségiek? Mert az a legegyszerűbb, tanár úr. Szétcsivázzák az országot, a bankokat lopnak, csalnak, olajakat szőkítenek, vörösítenek, sárgítanak, privatizálnak, lopnak, csalás, ez mind nem számít. De ha az én faterom ellop egy birkát, arról pofázik mindenki. Ez az igazság. Ez az igazság. Így van, ahogy mondom neked. Rága mára, a román. Te faterod elcsoklizott egy birkát. Arra te is kezdjed már itt. Mórica, ne haragudj, már hogy... Elmondtam 1000-szer. Utaztunk a faterról a ladával. Érted, csumidáznak? Ott állt a birka stoppot. Érted? Azt mondja a fater a birkának. Beszállsz? Azt mondja a birka. Az az igazság, tanár úr, hogyha az ország csődbe megy, akkor mindig rajtunk kérik számon. Az én anyukámnak is van egy kis kereskedése. Amúgykor bejön egy vevő, azt mondja, van egy vég vászta? Mire anyám, vásztam az nincs, de már végem van. Na és Áron, te miben látod a különbséget a jólét és a válság között? Ezt tett nekem édesapám magyarázta el. Azt mondta, a jólét, Mercedes, francia pezsgő, szexbomba. Válság, metróbérlet, kisfröccs, anyád. Na jó, már ennyi elég. Kisebbségi osztály, vigyázz! Holnap újra találkozunk, remélem mindenki itt lesz, remélem senki sem fog hiányozni. Egy valami csumidázunk, tanár úr.
A jövő ezredben még nagyon fog hiányozni. Micsoda? A jó indulat. De vége van az évszázadnak, románnak és a magyarnak, új rigók jönnek és újabb évszámok. Csumidázom, úristenem, mondja hát mindenki velem, hogy boldogabb új évszázadot kívánok. Hey, Rigó, Rigó, te fekete Rigó, csókolom a csöpszádat. Hey, Rigó, Rigó, te magyar Rigó, jöjjön boldog évszázad. Hey, Rigó, Rigó, te fehér Rigó, csókolom a csöpszádat. Hey, Rigó, Rigó, te magyar Rigó, jöjjön boldog évszázad.